Invokáció Csokonai Vitéz Mihályhoz. Szép este volt. Éreztem az utolsó ragyogó est. Egy csendes kertilag sötéten állt már, nagy komor koporsó a bánatos és tiszta ég alatt. Igen, az volt a holt nyár koporsója, vak barna tömb, s a szőke hársak oldalt, melyek lombját az alkony meggyújtotta, mint sárga füsti fáklyák fellobogtak. S ím ezüst vígság csattant át a csenden. Gyerek csapat hancúzott, körbeálltak. Néztem, s lassan szívemre tódult minden. Minden, ami egy csügget órán fájhat. Ó, rendes élet, gyerek. Feleség, szívem, mi kincsed van e dús világon? Vergődő kis szerelmek, szerte szétgurult tervek. Ó, tépett ifjúságom. 27 esztendőm viszem batyumban, elfáradt vándor céltalan úton. Batyumban csupa limlom, ócska búm van. Miért is hurcolom még? Nem tudom. És miért a versek, ez a fájó, éber ösztön, árulni halk bánatomat, mint cukros fanyar fügét a kucséber? Így sírtam ott a hűvös fák alatt. S költőm, akkor te jutottál eszembe. Te is nézted Debrecen fasorrácsát, mint tömlöc rácsot búcsrab néz merengves, már nem is várja víg szabadulását. Itt rejtegetted kínját életednek, s itt éhezett szelíd lelket halálra, mert már nem ízlett rossz ínyű betegnek a remény hamujában sült pogácsa. És mégis magányod csendes hűs ölén, mert a magány át végső menhelyet. Ez a préri, hol mint sötét bölény, nagy homlokú tűnődés lépeget. Mély dzsungel, hol a vén boa constrictor, a jól lakott bú szívünkről lebágyad. Magányodban, betegen, árván, titkon, mégis maradt egy felpihegő vágyad. Csokonaim, halál pálmái árnyám, Debrecen magány prériém, bús farmer, mint ácsolgattad vágyat, mit se várván, bús kedvtöltésű lassan türelemmel, épül-e össze valami belőle? Nagy és egész mű, rezignáltan lested, fő, hogy idejét az ember elölje, s ki tudja, tám boldog csoda is eshet. Egy éneket kezdtél tervelni itt, hogy fájó életet belé felejtsed. A haza honfoglaló hőseit álmodtad vissza, Árpád fejedelmet. Ki elveszítét sorsod tartományát, szerelmet, hitet, egészséget, mindent. Feléd az únt lét tikkat nyomorán át, a megnyert haza drága képe intett. Ó, mester! Ím a késő famulus megért. Ha minden más kötés laza, mi még a léthez fűzi ferde bús mikrokozmoszunk, ő a szent haza. Túl csókon, könnyen, lázon és önzésen, túl önmagunkon, tisztult órák hozzák képét, magány s csönd. S megindultam szépen, utolsó álmunk, boldog Magyarország. A magyar reménykorszak kezdetén így kezdtél új dalt, reménytelen költőm, mert ez a végső szent virtus, szegény magyar költő, bár félholtan is, kölcsön. Hát, ha a magyar jövő szebben épül, ha szívünk vérét vakolatul venné, elénk bús szimbólummá ekként szépül a balladás kőmives kelemenné. Ezen merengtem én el akkor este,
s felszegte fejét szívemben a bánat. S látott új egecs, új földet, a messze jövőben látta dús, boldog hazámat. És szóltam, néki zengem énekem. Néki áldozom koldus kincsem híven. Egy gyűszű könnyet, ifjú életem, és e marék vért, eldobogó szívem. Vemhes az idő új honfoglalással, költőm, én is honszerzést dalolok. Tám bús dal lesz, kevés fénnyel, sok árnyal, s hősöm tán gyönge lesz, mint én vagyok. Te hozzád méltó hősül illet Árpád, enyém bukik, s tán én is félúton kidőlök. Ám nincs vágyam élőbb, drágább, mint dalba sírni, ahogy épp tudom, csokonaim, ne szálljon ez az ének, míg meg nem áldod. Eltűnődni jó, hogy valahonnan munkám áldva nézed. Tiéd e csendes invokáció. S most ének, röppeny, úszó halk monoplán. Ívej, ha tudsz magasztos távolokba, bár szárnyait közt búsan meghúzódván, egy vérző szív, a kormányzó pilóta.